még itt van a gyönyörű Tara templom, ami szombatonként lesz nyitva. Kicsit kiliágősödtem, mindjárt megmutatom, hogy hány lépcsőn jöttem föl. Kicsit meredek lépcsőn. Közben mutatom a tájat is. Ott jöttem föl. A táj az ilyen szépséges. Lent az ajándékboltban pedig mondták, hogy ez egy megszentelt hely. Gyönyörű, és nagyon-nagyon pozitív energiája van. Én nagyon szeretek ide jönni. Mutatom még egyszer a tájat. Milyen szép. Még utoljára még egyszer a templomot. Kicsit szeles időnk van, de ettől függetlenül szépen süt a nap. Úgyhogy ennyi lett volna a mai kirándulásunk.